A Hunyadiak kora. A Hunyadi család származása és Hunyadi János pályája. A szájhagyomány szerint Hunyadi János Zsigmond király házasságon kívüli fia volt. A valóság az, hogy Hunyadi apja a havasalföldi Vajk bojár elsőszülött fia volt. Horokszegi Szilágyi Erzsébettel kötött házasságából 2 fia, László és Mátyás született, aki Zsigmond király szolgálatába állott és vitézségéért kapta a nemesi rangot Zsigmondtól 1409-ben. Királyi adományként ekkor kapta Hunyad, ma Vajdahunyad várát és birtokát, s innen a nemesi előnév Hunyadi. Hunyadi János korán katonai pályára lépett, szolgálta Zsigmondot, majd az utána következő királyokat, Albertet, Ulászlót és 5. Lászlót, de leginkább Magyarországot. Az első jelentős tisztség, amelyet Hunyadi betöltött, a szörényi báni volt. A határmenti támadásoknak kitett területeket szervezték bánsággá. Rövidesen ehhez jött még a temesi ispán, a nándorfehérvári főkapitány, majd az erdélyi vajdai cím. Kezdetben a köznemességhez tartozott, de pályája során olyan jelentős birtokra tett szert, amelyre addig nem volt példa Magyarországon. Birtokait arra használta, hogy a törökellenes hadakozásaihoz a pénzügyi forrásokat biztosítsa. 1441-től volt vajda, s a következő évben már eredményesen fellépett az Erdélyre támadó török sereg ellen. Mezid bég serege előbb igaz, hogy legyőzte Hunyadit Maroszent Imre mellett, de napok alatt újjászervezte seregét és a tartományt pusztító ellenséget Szeben alatt szétverte. Majd üldözőbe vette a menekülőket és Havasalföldön egy újabb jelentős török sereget győzött le. A következő évben volt a jelentős balkáni hadjárat, amely során a törököket Szófiáig szorította vissza. Ezután egy jelentős békét kötött, amely egy időre biztosította volna Erdély és Magyarország nyugalmát. Viszont a pápai biztatásra indított újabb balkáni hadjárat, az 1444-es várnai kudarcba fulladt, s ott Ulászló király elesett, Hunyadi meg fogságba esett. Mivel az új király 5. László kiskorú volt, az ország élére előbb 7 főkapitányt választottak, ezek egyike volt Hunyadi is, megtartva egy darabig még az erdélyi vajdai címet is. 1446-ban az országgyűlés Magyarország kormányzójává választotta Hunyadi Jánost, aki kormányzói minőségében arra használta befolyását, hogy az ország védelmét biztosítsa. 6 év múlva lemondott kormányzói tisztségéből, de megmaradt főkapitánynak és Beszterce örökös grófjának, s továbbra is befolyásos politikusa és hadvezére volt a magyar államnak. Amikor 1456 nyarán II. Mohamed szultán vezeti hadseregét Nándorfehérvár ellen, Magyarországon Hunyadi Jánoson kívül nincs jelentős politikus, aki tudatában lenne a vár fontosságának. Nándorfehérvár védelmét Hunyadi szinte magánemberként erősíti meg, s az ostromlott végvár védelmére magánerőből szervez jelentős hadsereget. Ezen kívül még Kapisztrán János kereszteseire támaszkodhatott csupán. Nándorfehérvár alatt 1456. júliusában legyőzi a szultánt, ezzel egy jó időre elhárul a török fenyegetés Magyarország ellen. Sajnos Hunyadi János alig 2 héttel a győzelem után meghalt Pestisben. Gyulafehérváron temették el a püspöki székesegyházba. Halála után rögtön megkezdődött a hatalmi harc a Hunyadi családot támogató köznemesség és ellenfeleik között. E harcban fontos szerepe volt Szilágyi Mihálynak, Hunyadi sógorának, aki egyrészt rendelkezett a köznemesség támogatásával, másrészt Hunyadi zsoldos seregével. A másfél évig elhúzódó hatalmi harc során a nagyobbik hunyadi fiút, Lászlót az ellenfelek vérpadra juttatták, de a kisebbiket, Mátyást 1458. januárjában az országgyűlés királyjá választotta. Mátyás király központosított államában Erdélynek nem volt különleges kiemelkedő szerepe. Szilágyi Mihály Mátyás nagybátyja ellen az erdélyiek zúgolódtak, mert például Hunyadi utódának nyilvánította magát és Beszterce örökös grófjának, s a szabadsághoz szokott besztercei szászokkal jobbágyokként bánt. Mátyás ezért eltávolította nagybátyját Erdélyből, de az erdélyi előkelők szemében nem javult a királyról alkotott kép. Sőt, a 3 nemzet szövetségét is megújították, ebben volt némi királyellenesség is. 1467-ben az erdélyi előkelők nyíltan fellázadtak a király ellen, mivel elégedetlenek voltak a királyi adóreformokkal, egyes kiváltságok megvonásával.
A felkelők a maguk oldalára állították a vajdát és alvajdákat is, s a szászok és székelyek vezetői közül is voltak a lázadásnak részvevői. A nemesek sérelmei közé az adóreformok tartoztak, mert egyes addigi kivételezéseiket megszüntette. A szászok és székelyek attól tartottak, hogy az ő kiváltságaik is csorbulhatnak. Mátyás gyorsan és határozottan fellépett a felkelőkkel szemben, legyőzte őket, s példásan megbüntette a résztvevőket, volt vagyonelkobzás, kivégzés. Még a szebeni polgármestert is kivégeztette a király. Ezzel az erdélyi rendek hatalma és befolyása, politikai súlya megcsapant. Ráadásul a király által kinevezett erdélyi vajda szerepe tovább nőtt, ettől fogva többnyire a vajda töltötte be a székely ispán tisztségét is. Viszont éppen Mátyás idejében nyerték el az erdélyi szászok legteljesebb autonómiát, s kialakul a szász kerület, a szászok egyeteme. A Szász Universitas nem csak közigazgatási, hanem igazságszolgáltatási, adóügyi önállósággal bírt, élén az életfogytiglan választott szebeni ispán és királybíró vezetésével, ki egy személyben Szeben polgármestere is volt. A székelyek katonáskodásából eredő jogait is megerősítette később Mátyás, mert tudatában volt a székely haderő jelentőségének, főleg a törökellenes harcokban és Erdély védelmében. Mátyás az adóreformja nyomán befolyt pénzből jól szervezett zsoldos hadsereget szervezett, s ennek segítségével biztosítani tudta az ország védelmét a török ellenében. Uralkodása alatt Erdélyt egyetlen erősebb török támadás érte 1479-ben, amikor Báthori István országbíró és Kinizsi Pál temesi ispán seregei Kenyérmezőn megverik a török sereget. Kinizsi legendás törökverő még többször szembe kerül az oszmánokkal és mindannyiszor győzelmet aratt. Mátyás folytatta apjának azt a politikáját is, hogy a törökök ellen harcoló román vitézeket sorozatosan emelt nemesi rangra, főleg Hunyad, Temmes és Krassó vármegyékben. Korábban inkább Fogaras vidékén voltak román kisnemesek. A román történetírás Hunyadit egyértelműen románnak tartja és még Mátyást is. Hunyadi esetében azt emelik ki, hogy törökverő összefogta a román országokat, Erdélyt, Moldvát és Havasalföldet, s ennek köszönhetőek sikerei. Mátyást illetően a király 1467-es Moldva elleni hadjáratát vereségnek, az akkori moldvai fejedelem, Nagy István vajda teljes katonai sikerének könyvelik el. Magyarország Erdéllyel együtt a Hunyadi János és Mátyás király idején a középkori Európa jelentős állama volt, s a fenyegető török támadásokat kivédve vált a kereszténység bástyájává. Mátyás életében nem volt olyan népszerű Erdélyben a rendek ellenállása miatt, mint halála után. A mondák és legendák sokasága emlékezik Mátyásra, az igazságosra. Nikolaj Iorga, 20. századi román történész ír Hunyadi Jánosról. Már régtől fogva volt itt a zavaros vízű Cserna mellett a harcos parasztoknak fészke, kik mindig készek voltak, hogy megvédjék a határt azoktól a beözönlőktől, kik a bánság felől érkeztek az ottani kényelmes átjáron. Itt az erdélyi vaskapuról van szó. Fáradozásaikért jogokkal bírtak, és a magyar királyok is elismerték nemességüket, amelyet nem olcsón szereztek. E katonák közül kiknek kucsma volt a fején, bocskor a lábukon és nyél a vállukon, emelkedett fel Janku, így nevezik a románok Hunyadi Jánost. Előtte a legnagyobb jövő állott, amilyenre az idegenek között egy románnak része lehetett, egy paraszt a mi fajtánkból, Erdélyből.